A dobok behangolása sokoldalú és különleges feladat, hiszen nincsen egységes módszer rá. Ahány dobos, annyi praktika és hangzás. Ismernünk kell a dobfelszerelésünket, hogy milyen anyagból készült, mekkora méretekkel rendelkezik, és hogy milyen hangzást szeretnénk elérni. Ehhez meg kell találnunk a legmegfelelőbb bőröket és hangolási módszert. Több évnyi kísérletezgetéssel és utána olvasással jár, mire megtaláljuk a saját hangzásunkat. Igyekszem bemutatni ebben a sorozatban, hogy én miképpen hangolom be a pergődobot, a lábdobot, a tamokat, illetve azok hangzásbeli összefüggését. A hangoláshoz egy hangolókulcsot, egy hangolót, egy portörlőrongyot, egy táblázatot, melyben a zenei hangok frekvenciáját írom, és természetesen a fülemet használom. A dobfelszerelés legértékesebb részének, a pergődobnak a hangolását fogom bemutatni. Egy PDP 13x7-es 18 rétegű bubinga juhar pergőn, amire most akvárium bőrök kerülnek. Rezonánsbőrnek a Snareside bőrt választottam, ütőbőrnek pedig a High Energy-t. Az első teendő, hogy a régi bőröket eltávolítom. Megtakarítom a dob minden egyes részét. A dobperemét porrongyal áttörlöm, hogy majd a bőr a lehető legpontosabban feszüljön fel. Kiszedem a csavarokat a kávából, és alaposan áttörlöm, hogy a lehető legpontosabban illeszkedjen a dobbőr peremére. A dob többi részét is körültekintően megtakarítom. Először az alsó bőrt teszem fel. Vigyázok rá, mert ez egy vékony, sérülékeny hártya, éppen ezért nem nyújtom meg. Gondolj bele, hogy a Ludwig és a Gretsch 1953 előtt halva született borjú bőrével szerelte fel a pergődobjait, annak ellenére, hogy ez a nagyon vékony állatbőr ritkaságnak számított. A csavarokat, amíg tudom, ujjakkal húzom be. Fontos, hogy szinkronban dolgozok. Az átellenben lévő csavarral együtt húzom meg, így a legkisebb eltérésekkel, de egyenletesen tudom megfeszíteni a bőrt. Ha ez megvan, akkor fogom a hangolókulcsot, és minden egyes csavaron felett húzok átlósan. Ez így néz ki. Ezt még kétszer megismétlem, azaz másfelett húzok a csavarokon. Ellenőrzöm a hangolóval, hogy pontosan húztam-e meg a csavarokat, és hogy milyen frekvenciánál tartok. Ráadásul ezt ütő nélkül teszem. Úgy beggyel ütöm meg a bőrt, hogy szép hosszú hangot adjon ki. Amit el szeretnék érni, hogy a bőr nagyon feszes legyen, azért, hogy a sodronya lehető legjobban rezonáljon. Olyan feszesnek kell lenni ennek a bőrnek, hogy az ujjaimat minimálisan tudjam csak benne elnyomni. Ismerem a pergődobomat, és tudom, hogy G-hangra szeretném behangolni. Ez a felső és az alsó bőr esetében is 198 Hz-et jelent. Az alsó bőrt nem nyújtom meg, ezért egy kicsit túlfeszítem, hiszen még úgy is nyúlni fog magától. A felső bőrt ugyanezzel a módszerrel egyenletesre feszítem, azzal a különbséggel, hogy másfél csavarás után leteszem a pergőt a földre, és a kezemnek ezzel a részével megnyújtom. Ha nyújtod majd a bőrt, ne félj tőle. Az egész testsúlyodat ráhelyezheted, hogy a lehető legjobban feszüljön a dobperemére a bőr. Végül finom hangolom, hogy a kívánt 198-as frekvenciát elérjem. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha hasznosnak találtad a videómat, akkor azt mindenképpen jelezd felém egy lájkkal, és ne felejts el feliratkozni sem, hiszen a következő hónapban a lábdob behangolásáról lesz szó, addig is gyakorolj minél többet, mert ritmus nélkül az élet tévedés volna.